lehetőséget adjunk a fehérváriaknak. Nem csak a versenyzők, hanem a közönség és a szervezők is nagy izgalommal várták, hogy megkezdődjön a Fehérvár hangja második elődöntője, ahol a város polgármestere dr. Cserpalkovics András köszöntötte a résztvevőket. Vasárnap 12 fiatalt hallgatott meg a zsűri. Az átkörű előválogató után ez immár nyilvános fellépés volt, ahol a színpadra lépők zenei alapokra énekelték rá az általuk kiválasztott dalokat. A négytagú zsűri is érdeklődéssel várta, hogyan állnak helyt ebben az új helyzetben a versenyzők. Meglepetésszerű eredmények születnek. Van, aki teljesen túl teljesít, van, aki meg alul teljesít, de ez teljesen normális, de általában túl teljesítenek. Tehát én azt látom, hogy óriási a különbség ahhoz képest, ahogy a kapellában énekeltek. Tehát jobban halljuk, hogy mi a, tehát igazából, hogy hogyan is szól a hangjuk. Jobban látjuk azt, hogy milyen az egyéniségük. A Fehérvár hangjának otthont adó bevásárló központot megtöltötték a nézők. Ez a pécsi fiú nem ismeri a versenyzőket, de nagyon jó ötletnek tartja a Fehérvár hangját, ezért hallgatott bele a versenybe. Nem feltétlen Pesten kell megmutatni, hogy az ember tehetséges. Ezt vidéken is ugyanúgy meg lehet csinálni. Nagyon jó reklám is egyben. A széksorokban felhangzó taps bizonyította, hogy saját szurkoló csapatot hozott magával minden versenyző. Réka is azért érkezett, hogy személyesen biztassa barátját. Célirányosan érkeztem, ugyanis a barátom is fellép, és hát nagyon örülünk, hogy itt lehetünk. Nagyon boldogok voltunk, mikor megláttuk, hogy tovább jutott, és nagyon-nagyon-nagyon sok jót remélek ettől az egésztől. Élő József azért jött el a Fehérvár hangja mai versenyére, hogy néhány szép fotót készítsen. Láttam egy-két hölgynek a fényképét és nagyon fotogén arcokat, szép tündöklő szemeket, kíváncsi vagyok, hogy sikerül-e saját fotót is készíteni. Nem csak helyszíni szurkolással, hanem szavazatokkal is lehet segíteni a Fehérvár hangján tovább jutott versenyzőket. A közönség a tehetségkutató honlapján szavazhat kedvencére. Eddig már közel 8000-en megtették ezt. A verseny döntőjét december 9-én tartják a Vodafone Sportcentrumban, ahol eldől, ki lesz Fehérvár hangja 2011-ben.